Hát sziasztok, én Jack vagyok, és ez most egy külön bejelentő videó lesz, hogy annyi videó most nem lesz, mint ugye nyáron, mert hát ugye elkezdődött a suli, sajnos. És ugye ezzel Balázs is egyetért, csak ő most már nincsen, és van, de nincsen fent. Mert. Hát, igen. Sajnos elkezdődött a suli. Megpróbálunk, és megpróbálok, vagy ő is velem lesz, velem tart a videókba. Megpróbálok hetente egy-két videót csinálni, de nem biztos van idlérem, mert ugye soha tanulnivaló, meg most már nem olyan, na, most már nem olyan könnyű, ezt mondjuk direkt mondtam téved. Hát, ja. Hát igazából ez csak egy ilyen kis, nagyon picike videónak szántam, szóval szerintem én el is köszönnék tőletek. Sziasztok!